Tudtátok, hogy a miskolci Avasi pincesoron számos híres embernek volt pincéje? Köztük Lévai Józsefnek is, kinek a pincéje pont itt a Jézus kutya felett áll. És azt tudtátok, hogy Görgei Artúr többször is megfordult ebben a pincében, mikor barátját, Lévai Józsefet meglátogatta? Naplójában több feljegyzést is találtunk ezekről a látogatásokról. Miskolcon utcát is neveztek el róla, sőt még szobrot is állítottak neki. Gyertek, nézzük meg! Ismerjük meg Görgei korát és az akkori fegyvereket. Gyertek! Akkor bemutatnám ezeket a fegyvereket, ezek mind megfordultak az 1848-as, 49-es forradalmi szabadságharcban. Láthatunk itt gyalogsági lőfegyvereket, huszárkardokat, tisztikardokat és egy huszárpisztolyt is. 1848 nem csak a szabadságharc miatt fontos Görgei életében. Januárban megkérte Adele Oboen kezét, és márciusban elvette feleségét. Valamint ebben az évben készült el szakdolgozata a Prágai Egyetemen, ahol vegyészként tanult és tanárnak készült. Kókuszolaj szilárd és folyékony zsírsavait kutatta. Ennek eredményét elismerte és felhasználta a szakma. Életének legmeghatározóbb eseménye a szabadságharc bukása és a világosi fegyverletétel volt. Így emlékszik vissza száműzetése éveiben. Én ugyanis ezt láttam akkor az egyetlen általunk még kivihető hadműveletnek, és ma is azt mondom, kivihető volt. Igenis, de az egyetlen kivihető. Kívüle még másikat fedezni fel, ma sem vagyok képes. Az idős Lévai így ír naplójában barátjának haláláról. Tiszta, gyémánterős jellemű ember tűnik el az ő alakjával, aki nem csak az öntudatos, lángoló hazaszeretettel, de az átható ész hatalmas fegyverzetével is el volt látva. Lélekemelő volt látni hadvezéri működését szabadságharcon dicsőséges küzdelmeiben és önérzetes, nyugodt türelmét számüzetése nehéz évei alatt. Életem nyereségének számítom, hogy Görgeinek ismerettségét, sőt úgy éreztem, barátságát is megnyerhettem. Nagyra becsültem és szerettem őt. Vele való érintkezéseim most már csak kedves emlékek.